Találtam egy érdekes videót, és ez Audio Pico YouTube csatornán található, úgyhogy ha valakit érdekel, nézzétek meg. 317 000 láb, vagyis 96 kilométer magasságból fogja mutatni a Földet. Ez egyébként egy hivatalos NASA videó. Gyorsan csak végig fogunk szaladni rajta. Ezt a járművet, ez egy rakéta forma, és azt fogják tesztelni ezen a magasságon. Természetesen ők arról beszélnek, hogy ezt azért tesztelik, hogy az űrben hogyan viselkedik az ember, hogyan viselkednek a különböző járművek, és hogy mit kell tennünk ahhoz, hogy ezt sikeressé, illetve hatékonyabbá tegyék. Szóval ez egy kísérlet. Hogy pontosan mikor, remélem az is kiderül, de ebben nem vagyok biztos. De ez teljesen jelentéktelen is a lényeg szempontjából. Ugyanis mi csak a Föld görbületére fogunk koncentrálni, és arra, hogy vajon 317 000 lábnál látszik-e bármi is ebből. Illetve hát így közben, ahogy haladnak följebb és följebb, ott is lesznek látható nyomai ennek, hogy nem. Nézzük meg, hogy miről is van szó. Ugye ez az X-15-ös kísérleti jármű, ennek ezt a rakéta. És ugye arról a problémáról van szó, amit mondtam. Szóval a hangsebesség 6-szorosára képes, illetve 50 mérföldet mondott, de majd látni fogjuk, hogy ez egy kicsit magasabbra is megy, majdnem 100 km magasra. Speed aerodynamics, aerodynamic heating, structural design, aircraft stability, and control in space and re-entry. This was the kind of information it was to provide. Ez már az a magasság, amiről ugye szó lesz majd később. És itt nyoma sincsen semmiféle görbületnek. Na most ez azért érdekes, mert itt van egy kereskedelmi jármű, a légijármű, és ez itt azt mondja, hogy itt pedig látszik. Hát látszik vagy sem, azt nem tudom, de az egy érdekes kérdés, hogyha itt látszik, akkor az hogy létezik, hogy majdnem 2-szer akkora magasságnál, hanem 3. Nem látszik semmi. Mint ahogy itt sem. Elmeséli azt ugye, hogy hogyan is, miért is csinálták, mik a paraméterei, ami minket annyira nem érdekel. Abba azért belehallgatunk, hogy mit is mond erről az X-15-ösről. The X-15 was designed and built to take the stresses encountered at hypersonic speeds, to go to extreme high altitude. Oké, szóval arról van szó ugye, hogy extrém sebességre és magasságra lett tervezve ez a légijármű. Hogy ellenálljon a nyomásnak, a sebességnek, illetve a fellépő hőmérsékleti követelményeknek. The X-15 and its B-52 launch aircraft were ready. Ezt az X-15-t, az X-15-öst erről
Hát nem mi is volt ez. The X-15 and its B-52 launch aircraft B-52-esről fogják kilőni. Fölviszi a magasságra, ameddig bírja, és a sebességet felgyorsítja, és onnan elengedi, ahogy az elején láttuk, és így lövik ki gyakorlatilag. Már a kilövésnél érdemes megfigyelni North American, that is, went up there. azt, hogy nincsen görbület. A horizont teljesen egyenes, és ez még nem, természetesen ez nem az a magasság, ahova menne, de ettől függetlenül nincsen görbület, még ugye Check out the systems. itt arról beszélt, hogy már itt van. She'd meet the specs before we turned her over to the Air Force. Akkor pörgessünk bele, és menjünk egészen odáig, ahol már gyakorlatilag ez az a terület. consists of a master station at Edwards and radar stations at Ely, Nevada and at Beatty. Ezeken a helyeken fogják nézni magát a repülést. The flight corridor is 50 miles wide, and it contains a number of dry lake beds where emergency landings can be made. Ugye egy 50 mérföld széles sávban repül, ahol számtalan kiszáradt tó van, ahova le tud esetleg szállni, hogyha probléma. Two kinds of powered flights are made over the high range. One, a ballistic type, high altitude run up to and even above 250,000 feet. Szóval két fajta repülés lesz, az egyik föl egészen 250 000 láb fölé, de majd meglátjuk, hogy ez tulajdonképpen 317 000 lesz. And two, a high speed run made at a lower altitude. A másik pedig egy nagy sebességű repülés lesz, ami természetesen nem olyan magas. Usually 60 to 70,000 feet. 70 000 láb. With the timing and positioning for an X-15 landing at both primary and alternate landing sites. And he makes practice landings using predetermined settings that can simulate the low lift drag ratio of the X-15. Jó, ezt nem fogjuk végighallani. Ugye itt ez az a jelenet, amikor is kilövik, vagyis hát elengedik. Itt ismét csak egyenes a horizont, és nincsen görbület. Mint ahogy itt. On a hot day, more than 12,000 feet of runway is required to achieve liftoff at 170 to 180 knots. Jó, ez ugye a kilövés. Vagyis a felszállás volt az inkább, és ez lesz az. Exhaust trail going over the horizontal stabilizer. Gyakorlatilag a kilövés pillanata. The X-15 engine has started, and the aircraft accelerates rapidly, quickly leaving the B-52 far behind. On this flight, the plan called for a build-up of 1,500 pounds per square foot of dynamic pressure before pull-up. Ismét csak, hogy... És itt ez az tulajdonképpen, amire mi fókuszálni fogunk. A minősége nem a legjobb, de szerintem ez is teljesen egyértelművé teszi a lényeget. Note the rapid acceleration as the aircraft drops away from the B-52. And the steep Ugye, hogy a horizont teljesen egyenes. climb-out angle. És ezt láthatjuk is eznek a vonalnak a segítségével. Szóval azok számára, akik azt állítják, hogy ők látják a görbületet egy utasszállító gépből. Speed brakes are extended to permit longer burning time of the engine propellants and provide added aircraft stability during re-entry. Ez ellentmond annak. Hogyan stabilizálják a gépet, arról van szó, és hogyan éri el a kívánt magasságot, ami végül is 317 000 láb. Peak altitude of 317,000 feet planned for this flight is now achieved. X-15 camera 317 000 láb. És nincsen sehol
Görbület. 5 shows the pilot's reaction to zero G state. The planned peak altitude accomplished. The aircraft starts on the downhill side of the parabola. Ugye most indul meg lefelé. As the angle increases, the horizon gradually disappears out of the picture. Now the pull-out to level flight. És most pedig az előbb ugye süllyedt, ezért tűnt el a horizont, és most pedig stabilizálódik, és vízszintesen repül tovább, és megint megjelenik a horizont. And the tail of the aircraft. És nem is az, hogy megjelenik, hanem tök egyenes. És ez 317.000 láb, 96 kilométer. Míg itt ugye arról van szó, hogy egy kereskedelmi járat esetében ez görbül. Míg ez itt nem görbül. Nem tudom, hogy ez meggyőző-e azok számára, akik... Én nem azért mondom, hogy ez egy bizonyíték, vagy sem. Én azt mondom, hogy nincs görbület. És lennie kellene. De mivel nincs, ezért azt nem lehet mondani, hogy én látom a görbületet 45.000 lábnál, vagy az épület tetejéről, mikor 317.000 láb 96 kilométerről sem lehet látni. Akkor ez hogy lehetséges? Szerintem csak egy módon lehetséges, úgy, hogy a horizont egyenes maradt. Mivel a Föld nem egy gömb, hanem a Föld lapos, és ezért a horizont egyenesnek tűnik. És nem is csak az, hogy egyenesnek tűnik, hanem felfele jön. Ez szemmagasságban van mindig, akármerre nézünk, a horizont szemmagasságban van. Egy gömbön ez nem lehet, hiszen a gömb lefelé görbülne, tehát a horizont sohasem jöhetne föl a szemmagasságba, különösen nem, ha mi fölfele megyünk. Nem hiszem, hogy ez fizika professzornak kell lenni, hogy valaki erre rájöjjön, hogy ha a gömb lefelé görbül, a horizontnak lefele kéne mennie, nekünk gyakorlatilag el kéne hagyni a horizontot nagyon hamar, ahogyan emelkedünk fölfelé. Biztosan van erre egy képlet, meg egy idézet, meg egy videóklip. A lényeg az, hogy a józan észnek ellentmond. Mindez, amit látunk, és mindez, amit tapasztalunk, az teljesen mindegy, hogy hány gravitációs egyenlettel, vagy evolúciós, vagy Big Bang egyenlettel tudja az ember ezt alátámasztani. A valóság ellentmond annak, amit a tudomány állít. Teljesen mindegy, hogy hogyan tudja az ember alátámasztani. Teljesen mindegy, hogy hogyan próbálja megmagyarázni, hogy a döglött tehén alszik. Nézzük, mi is lett a konklúzió ezután a kísérlet után. The X-15 research project has long since achieved its original goals. Ugye elérte a célját. The aircraft has been flown successfully more than 120 times, and although setting new records wasn't its purpose, it has set a few along. Ugye rekordokat állított be, különféle rekordokat, persze ez nem volt a célja, de sikerült. The way. Altitude 67 miles. A legmagasabb 67 mérföld, 107 kilométer, és a görbület sehol sem volt. Speed Mach 6, 4,104 miles an hour. Sebesség, azt hiszem 4000 vagy valahogy így. Miles. Speed Mach 6, 4,104 miles an hour. Oké. Ha jól értettem, azt mondta, hogy 4100, nézzük meg. Mach 6, 4,104 miles an hour. 4104 mérföld.
6600 km/órával repült. Hogyha mindezt összevetjük azzal, hogy a Földnek 6371 km, 6371 km a sugara, azt jelenti, hogy az átmérője az durván kétszer annyi. 12600 km, ez a repülőgép, vagy rakéta, durván 2 óra alatt átrepül az egyik pontból a másikba. Egyszerű matematika, hogyha átváltjuk azt a 6600 km/órát, 4104 mérföld/órát, akkor az 1834 méter per másodperc lesz. Majdnem 2 kilométer tesz meg a gép másodpercenként. 1835 méter egy másodperc alatt. Nézzük meg, hogy egy perc alatt az mennyi. 110.100 méter egy perc alatt, ami ugye 110 kilométer per perc. Per perc. Ugye, ha egy gömbön élünk, mint ahogy egy gömbön élünk, akkor ha innen elindulunk és 110 kilométert megyünk oldalra, akkor az azt jelenti, hogy 110 kilométeren 949,5 méter lesz a szintkülönbség, hiszen ugye a Föld lefelé görbül és nagyjából gömb alakú. Nem tudom, hogy ha esetleg valamit rosszul mondok, az meg lehet, de így ez az én logikám. Ha innen elindulok, 110 kilométert megyek erre, 950 méterrel leszek lejjebb, mint ahonnan elindultam, mert ugye görbül lefelé a Föld. Hát ennek a járműnek a 4104 mérföld per órás sebessége, ugye amit itt átváltottunk és eljutottunk idáig, azt jelentené, hogy percenként 1 kilométert halad lefelé. Tehát ez a repülőgép gyakorlatilag lefelé kellene, hogy kormányozzon. Nem tudom, hogy érthető, amit próbálok mondani. Ha 1 perc alatt 110 kilométert halad, és az azt jelenti, hogy az majdnem nem 1 kilométer szintkülönbség a Föld görbülete miatt, akkor ez a gépjármű vezetője folyamatosan lefelé kell, hogy repüljön, különben kirepül a világűrbe. Nem tudom, hogy ez valaki számára is érthető, és ha érthető, akkor érdemes elgondolkozni azon, hogy ez mekkora baromság, hogy mi egy gömbön élünk, és ez a repülő folyamatosan lefelé repült. Ez csak egy egyszerű tény, ami abból származik, hogy a Föld gömbölyű. A gépjármű sebessége ennyi, az azt jelenti, hogy 1 perc alatt ennyit halad, és az azt jelenti, hogy ennyi a szintkülönbség 1 perc alatt. Tehát ha 1 perc alatt nekem 1 kilométert kell lefelé menni, akkor az azt jelenti, hogy folyamatosan süllyed és süllyed lefelé. Az azt jelenti, hogy gyakorlatilag 1000 métert el kell osztani 60-nal, 16 métert süllyed a repülőgép másodpercenként. Úgy, hogy ezt bele kell kalkulálni, hogy ő 4104 mérföld/órás sebességgel megy. Nem tudom, érthető ez mindenki számára. Még egy érdekesség ezzel a lefelé vezetéssel kapcsolatban, az pedig az, hogy ugye 16 métert süllyed másodpercenként. Tehát 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 160 méterrel lejjebb van, mint volt. Mindezt a pilóta úgy
csinálja, hogy közben 20 kilométert haladt előre. Ugye ennyi métert tesz meg másodpercenként, és ennyi métert süllyed, tehát másodpercenként 2 kilométert halad, és közben ő lenavigál 16 métert. És emberek ebben hisznek, ebben a dologban hisznek. Remélem, hogy segítettem, és minden jó. Amennyiben tetszett a videó, és hasznosnak találtátok, kérlek osszátok meg az ismerőseitekkel, akár Facebookon, akár bármelyik social media platformon, és ne felejtsetek el feliratkozni az Infobubble-re a YouTube-on, ahol rendszeresen töltök fel videókat akár a világpolitika eseményeiről, a bibliai proféciákról, vagy pedig a Lapos Földről, és a Facebookon is megtalálhatjátok az Infobubble oldalt. Ott is ugyanúgy, ha lájkoljátok, akkor megkapjátok a feltöltéseket, amiket rendszeresen frissítek. Köszönöm, és remélem, hogy ezzel hozzájárultam valamennyit ahhoz, hogy meglássátok, hogy a világ egy nagyon-nagyon különböző és más hely, mint ahogy azt mi nagyon sokáig hittük.